Tudod, minek van két szárnya, fura kolbásznyoka és ilyen hangja? Kényes, önfej, öntel, önteltek. Hadd segítsek, hölgyem! Jöjjön csak! Itt? Pontosan, épp ott lesz! Nem érdekes, ez csak az a rémes axolotl, az önjelölt mélység király. Közben csak egy puffadt fejű vízirém. A lánya úgy néz ki, mint az a valami, amivel a lefolyót tömjük el. Állok felségednek, legyőztek minket a királyi hattyú család legokosabb és legsúnyibb tagjai. De nem a legkecsesebbek. Hogy mit mondtál? Igaza van, drágám. Nem örökölted apád csapott kis állát. Jobb, mint a te hatalmas csőröd, kedvesem. Mind tudjuk, hogy kopaszod, Szván. Köztünk én vagyok a legkecsesebb. Álmodban! Téveszmés vagy! Kérem azt a tükröt! Megmutatom neked, hattyúföld legkecsesebb hattyúját! Nem, az én volnék én! Én vagyok a legkecsesebb! Vagy hagyd őt békén te az allergiáddal! Ha! Ökölharc! Ha! Azt hitted, hogy bevettem! Stefan, mutasd meg neki, hogy milyen az igazi ökölharc! Óvatosan, uram! Zúzd le! Ezennel kikiáltom magamat! A verhetetlen! Hozzáért, hattyú herceg besít! Jaj, ne! Hogyan? Nézd csak ide, Börti, győztem!